Ismét csodálatos tisztelettel köszöntök mindenkit. Máma 21-én szombaton 11-től 4 óra, az 15 óra 40 körül. Addig lefutottam Bácska Palánkán a maratont, és azt szeretném megmutatni, hogy mit is kaptam itt tenni a maratonnál. Ez egy kicsit ilyen szerényebb volt, nem volt túl nagy tömeg is, de hadd mutassam meg. És először is itt van, rá van írva a nevem, persze csír betűkkel, itt van a sport, meg minden. Na de nézzük, mi a legfontosabb. Volt egy rajtszámom csippel, az így néz ki, ez a 014-es. Persze vannak itt támogatók, és ilyen nagyon miniatűr számba írja azt, hogy 42,195. Hát én tettem fel a Facebook történetekbe, és itt van valami chip. Na, így néz ki. Ilyen szépen megfogalmaz, ilyen szép szerbesen. Na nézzük, mi van még. Itt van, aztán egy olcsó vásárlási utalvány, itt, ahol úgy fog az életben nagyon járni. Hát igen, ez gondolom olcsó bibliók vásárolni, de hát ki csinál ilyet? Nincs annyi szabad időm, értek. Sör, mert ezt majd beteszem a hűtőbe, és egy szép nap megiszom, amikor nem vezetek meg ilyesmi. Jó, amíg is a barátommal futottunk, ő megtett 30 km-t, aztán hát mivel nem is volt bejelentve, nem is bírta, mondjuk azt nem föladta, de na, elment egyet úszni. Én még 2 kört valahogy végigszenvedtem. Ott az volt a probléma, hogy nagyon elsiettek az elejét. És aztán meg lett ennek a bőtje, hogy mondani szokás. Ez a plecsni, hát ilyen plecsnit se kaptam, még ilyen csillag alakút, és semmi ráírva, hogy 42 km vagy valami. Tudjátok, a korábbi plecsnik, amit megosztottam, legalább ki volt írva, hogy 21-et futottál, vagy mennyit futottál. Hát ez... És ne azt higgyétek, hogy a végén hátulján van valami, hát ez így néz ki, hát minimalista alkotás. Na, nézzük, tehát kapsz ilyen, ez gondolom ez ilyen méz, hogy túléld. Mi van még? Ez a legjobb. Ez kérem szépen, ebbe van az ilyen eső elleni kabát, az ilyen nylon kabát, hogy nevezik ezt nem fogom most külön kibontani, de ezt így föl lehet húzni, hogyha esik az eső. Ott nem használtam, mert ha ezt is volna, akkor ilyen. Ezzel tűztem oda hogy mondják ott a számot, a rajtszámot, 14-es számot. Persze kaptam még egyet, mert tudták, hogy nehéz lesz nekem. Hát igen, nem épp a legjobban szerepeltem, azt meg kell ismerni. Mert a barátommal mondtam, hogy szépen lassan fusson, de elsiette. Ez meg egy ilyen bluetoothos fejhallgató, látjátok milyen jól néz ki. Valójában ezért mentem, mert innentől kezdve bármilyen zenét tudok így hallgatni, beteszem a fülembe, telefonhoz kompatibilis, nem tudom, hogy kell program vagy nem, és akkor bármikor bírok ilyen zenét hallgatni. Szóval nem a lánya lényeg, ami rajta van, hanem a fülhallgató, ez a lényeg. Ott van, még le is lehet nézni. Szóval ezt kaptam a futással, más nincs. Meg persze a póló, ami meg így néz ki. Na, csak éressem ki a képet. Ugyanazok a támogatók, tehát látjátok, hogy nem egy nagy rendezvény volt ez, tehát jövőre terveztem majd elmenni a Beográdi maratont megcsinálni, és akkor ottan is majd csinálok egy ilyen videót, hogy mit kaptam. Tehát összességében mit mondhatok el? Tehát ezt így muszáj elmondanom, aztán aki meghallgassa meg, aki nem, az nyomja ki a videót nyugodtan. Nekem az a hibám, hogy 5.50-nek kellett volna menni. Nem 5.35-re, még 5.20-szal, értitek? Mert könnyű volt a táv. Tehát 8-szor kellett a távot megtenni. Ez is kicsit ilyen minimalista volt, tehát nem találkoztam még ilyennel. Tehát ilyen 5,valahány kilométer, ilyen 200-300 körül volt ez az egy irányba, és akkor egy irányba és visszamész, az 5 kilométer. És ezt az egy irány vissza, ezt meg kell tenni 8-szor. És volt egy ilyen híd, és ott volt egy ilyen stand rész, ahol osztottak ilyen kezdetebb vizet, és ott a víztől lettem rosszul, azért lett ennyi az eredmény, mert majd fölteszem Facebookra, akik követik a történetemet ottan. Az első 20 kilométerig jók voltunk, nagyon jók voltunk, olyan 1 óra 57-8 perc alatt meg volt a 20-21 kilométer, hanem utána, ott a 30-ig ottan már én is lassútam le, meg mivel sok vizet ittam ottan, azt nem költ, hogy 3-4 pohár meginni, ott valamitől vagy a víztől, vagy valamitől elég rosszul lettem, és nem azt jelenti, hogy befejeztem, hogy ott hagyom. Úgy voltam vele, hogy azért, hogy megcsináljam, és akkor ha sétálva, ott már volt, hogy néha sétáltam, gyorsabban néha futottam, mert az utolsó 2 körnél ottan a barátom, ő most úgy volt velem, hogy be se jelentkezett, csak eljött velem, nagyon hálás vagyok neki, hogy
támogatott, de legközelebb tanulva a hibámból nem 5-20-szal kell menjem 5-50-nel, és akkor a végén, ha még van energiád, vagy 6-tal, vagy 6-12, ki milyen, most én magas vagyok, akkor lehet, hogy az a 6 az pont jó lett volna, és a végén kell rágyorsítani, és akkor nem 4 óra 40 percet teszem meg, és 18-23 másodperc alatt, hanem előbb. Tehát ezt tanultam meg, ne igyál sok vizet, fiam, mert rosszul lesz. Most az idő is olyan volt, hogy a 10 km után kisütött a nap, égett a képem, nem volt micim, mert úgy voltam vele, hogy végig ilyen idő lesz, milyen borús, és nem fog kisütni. Aztán kicsit szemelkedett az eső a 20 km körül, de nem nagyon, tehát nagyon picit, és aztán végig tartotta az idő magát. Annyi, hogy a végén elkezdett fújni a szél, ami nagyon jó volt, főleg, hogy tiszta víz voltam, és akkor kicsit átfáztam. Így jártam. De a lényeg, hogy volt egy célom, tudatosítottam magamba, meg akarom csinálni, és megcsináltam is. Ezért most ilyen szempontból hála jó Istennek, hogy ezt, ha már keresztény vagyok, akkor nyilván nem azt mondom, hogy minden az én érdemem, mert ő is azért. Az utolsó 2 körnél ott már annyira le voltam lassúval, hogy már most feladjam, ne adjam fel, de azért, hogy megcsináljam, és akkor attól, hogy a barátom nem fut velem, mellettem, megcsinálom, és akkor ott még valamit sétáltam, akkor megint valamit futva, akkor kicsit sétálom, megint futva, és az utolsó körben szinte lefutottam a lehető leglassabb tempóval, de nem ez a lényeg. Tehát én köszönök mindent, hogy ezt megcsináltam. Legközelebb majd lehet a Beográdit akarnám megcsinálni, aztán meg majd meglátjuk, hogy jön össze. Tudom, ez ilyen telefonkamerával legjobb beszélgetni, így, de hát az TikTok-kal mindenki más így nyomják, szóval mindegy. Ezt én nekem még kell kicsit szoknom. Ezt akartam megosztani veletek a saját örömömet, hogy végre életemben először ezt is megcsináltam, és ez évben volt 3 filmet, már csináltam egy videót, most így erről is akartam, mert ezek nagy események az én életemben, és ha már van csatorna az én nevem alatt, akkor minimum ezt is megosztom, nem csak a sok zongora komponálás, meg könyveimet, meg egyéb dolgokat. Na majd, hogy mivel folytatom, az meglátjuk. Szóval köszönöm szépen, hogy aki megnézte ezt, találkozunk legközelebb. Tehát a mai nap tanulsága, hogy inni kell mértékkel, nem mértéktelenül, illetve, hogy ha maratont futsz, akkor ne indulj 5-20-as, 10-es tempóval, ha csak nem vagy profi szinten. Tehát én nem vagyok profi szinten, először csináltam, szóval igen, én még amatőrnek számítok, és akkor nem lesznek ilyenek, hogy rosszul leszel, meg egyéb dolgok. Szóval, köszönöm, találkozunk legközelebb. Bye!